Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Jó hírem van, ismét lehet nyerni, sőt ezúttal egy igen érdekes ajándékot, ez pedig nem más, mint a Keychron V10 Alice Layoutos billentyűzet, szóval ez lesz a mostani nyeremény, a részleteket mondom is az intro után. Mielőtt ismertetném a játékszabályokat, mondanék pár szót a V10-ről. A csatornán már volt Keychron V szériás termék bemutatva, szóval nagyon nem részletezném a dolgokat ezúttal. A Keychron ezen terméke ISO kiosztású, és a gombok UK, azaz angol feliratúak. A billentyűzet 75%-os Alice Layout kiosztású. Szóval, ha valaha is elgondolkoztál azon, hogy milyen lehet egy ilyen billentyűzeten gépelni, akkor most itt a lehetőség, hogy egy kis szerencsével akár te magad is kipróbálhast. A V10 háza jó minőségű ABS műanyag és enyhén átlátszó, áttetsző, és a Frosted Black névre hallgat. 1K-s polling rate értékkel használható, de csak kábelről. A bal felső sarokban ezen a billentyűzeten is megtalálható a hangszabályozásra is használható tekerhető knop. Ez a termék is cserélhető switches, és a ház belseje tartalmazza a jelnyelő megoldásokat. A megnyerhető V10-ben a Keychron saját előrekent K-Pro Red switchei ülnek. A keycapek OSA profilúak és átengedik a fényt, illetve ahogy azt már mondtam, a felirat angol ezúttal is. A V10 támogatja a VIA QMK párost, tehát programozható, rengeteg fényjáték közül tudunk választani, illetve ott van a Windows Macintosh támogatottság is. Most pedig beszéljük meg azt, hogy miképpen lehet ezt a billentyűzetet megnyerni. Amikor elkezdtem ezt a csatornát, a fő célomnak tűztem ki azt, hogy tanítsak, ugyanakkor szerettem én is a szabadidőmben játszani, ennek köszönhetően jöttek például ugye a gaming videók, a hálózatos videók mellé. Ugyanakkor sose gondoltam volna, hogy lehetőségem lesz ennyi új terméket bemutatni, sőt, ez magával hozta azt a lehetőséget, hogy úgymond ajándékozni is tudok, tehát ezért született meg például ez a mostani videó is. Minden videóban több órányi munka van, ebben is, még akkor is, ha ilyen rövid. Éppen ezért arra kérek mindenkit, hogy csak az nevezzen majd, aki át is veszi a nyereményt, ha ő nyer. Kezdhetnék minden videót azzal, hogy iratkozz fel, nyomd be a csengőt, kövess be ezen is ezen a felületen, de én ebben nem hiszek. Aki akar, amúgy is feliratkozik, ha akar, követ Twitteren. De ha benevez a játékra a nyereményért, akkor kérném, hogy válaszoljon, ha ő a nyertes, mert ha nem, akkor én bosszus leszek, hogy minek csináltam meg ezt a videót, illetve, ami még nagyobb gond, mástól veszi el a nyerés lehetőségét. Ha a nyertes és utána a pótnyertes sem jelentkezik. Szóval köszi a megértést felém és a többi játékos felé. A szabályok a szokásosak, bárki benevezhet, nincs feltételhez kötve, mindössze annyi dolga van, hogy a Keychron V10 szavakat beírja a videó leírásában lévő részbe, ebből én tudni fogom, hogy részt akar venni a nyereményjátékba. A győztes kommentjére fogok csak egyedül válaszolni, akinek ezek után 2 napja lesz az e-mail elérhetőségemre megírni, hogy személyesen vagy postai úton kívánja átvenni a nyereményét. Amennyiben a postai megoldást választja, természetesen a költségeket én magam fogom állni. Aki szereti a hardveres videóimat, annak remek hírem van, az elkövetkező hónapokban rengeteg újdonság fog következni. Egy csomó jó cucchoz sikerült hozzájutnom, szóval egy kicsit izgatott is vagyok. Egyelőre a legnagyobb gondom az az, hogy ezt a rengeteg dolgot hogyan fogom tudni videóra vinni, hogyan lesz erre nekem időm, de ez legyen az én problémám. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor találkozunk legközelebb is, játékra fel, sziasztok!